Ma délelőtt a laktanyában egy környezetvédelmi berendezés prototípusának bemutatójára várták a vendégeket. A magyar feltaláló víztisztító berendezése, amely a know-how nevet viseli, képes megtisztítani a kőolaj származékoktól szennyezett vizet. A berendezést Magyarországon a Honvédelmi Minisztérium elektronikai igazgatóság logisztikai és vagyonkezelő ZRT-jének esztergomi részlegében gyártják. A tatai laktanyában a berendezés a harcjármű mosóba kerül majd. Az iparban alig van olyan tevékenység, amelyben ne keletkezne olajszármazék, és amelyet a felhasználó üzemek környezetvédelmi okok miatt veszélyes hulladékként ne kezelnének. Schremmer István professzor évek óta foglalkozik környezetvédelmi technológiák fejlesztésével. Az olajfaló berendezésnek 2006 elejétől indult meg a fejlesztése, amely elektrokémiai úton biztosítja az olaj leválasztását a szennyezett vízről, és végül tisztított ipari vizet nyernek belőle. Egy évig lesz a próbaüzem a tatai laktanyában, ahol bemutatták a berendezést működés közben az érdeklődőknek. A feltalálók nem úgy szoktak működni, hogy tulajdonképpen van egy probléma, és akkor nekiállnak és elkezdek gondolkodni, ez úgy általában jönni szokott. Ez olyan, hogy mindenkinek van egy szakmája, a feltalálás is egy szakma, és hát ezt vagy tanulja az ember, vagy születik rá, ezt nem tudom pontosan. A fázisok általában mindig úgy kezdődnek, hogy fog az ember egy poharat, ott kipróbálja kicsibe, akkor nagyon örül, hogy ez működik, akkor utána csinál egy laborberendezést, aztán egy még nagyobbat, aztán egy még nagyobbat, utána megunja az egészet, és csinál egy másikat. Ez általában így szokott lenni. Az ember csinál valamit, és azt utána gyárt hozzá elméleteket, és nagyon örül, hogy mi mindenre jó, amire eleve nem gondolt. Van, aki ezt bevallja, és azt mondja, hogy nagyon okos vagyok, és mindent tudtam előre, én nem, én még most is csodálkozom. Na most a másik dolog, hogy kész van, ezt soha nem a feltaláló mondja, hanem a munkatársai, hogy álljon már le. Tudnilik egy terméknek az is egy nagyon fontos sorsa, hogy el lehessen adni. Teljesen tökéletes berendezés meg soha nincs az életben. Természetesen fejleszthető, és gondolkodom is rajta. Még kevesebb villamos energiával, még tisztább vizet, nyilván ennél ez a cél. Ez egy egyedülálló technológia, amelyet a világon egyedül Magyarországon gyártanak, így nagy az érdeklődés iránta akár itthon, akár külföldön. Már tárgyalások is folynak a licensz, vagy a berendezés eladásáról. Közelmúltban volt egy NATO fejlesztési ügynökségnek bemutatkozó látogatása Magyarországon, egy hétig itt tartózkodtak, az gyakorlatilag azt jelenti, hogy minden tagállamtól voltak itt. Voltak a NATO fejlesztési ügynökségtől emberek, ők megnézték, tetszett nekik, tehát már oda már tudjuk reklámozni. Ezen kívül, mint NATO tagok, ezen országok felé el tudunk járni két oldali kapcsolatuk során is, és igyekszünk minél több országgal fölvenni a kapcsolatot. Jó magam katonadiplomáciai területen dolgoztam korábban, tehát vannak kapcsolataim, vannak ismerőseim. Külügyminisztérium segítségével, ugye a külügynek egyik fő feladata az, hogy a gazdasági tevékenységet segítse, tehát ezen is próbálunk előrelépni. Honvédségen tudom, hogy mindenhol használható a civiletben, ahol olajszennyeződés keletkezik, olajiparban, víztisztítási eljárások során nagyon széles felhasználási lehetőség van. A honvédséget azért hoztuk, megmondom őszintén, mert szeretnénk egy kicsit a PR tevékenységet növelni, és mondják azt is, hogy a honvédség foglalkozik környezetvédelemmel. Mindenki tudja, hogy a honvédség nem toplistás sehol a világon a környezetvédelem területén. Mi ezt a folyamatot is szeretnénk segíteni. A NATO fejlesztési ügynökségtől, akik voltak, 6 kérdésből 4 arra vonatkozott, hogy ha van egy katasztrófa valahol, lehet-e használni. Természetesen ez megfelelő méretű berendezés szükséges, le kell szedni az olajos vizet és meg lehet tisztítani. Kérdés arra is vonatkozott, hogy sós vízbe jó-e. Természetesen a sós víz még jobban vezet, tehát könnyebben lehet használni. Sajnos nekünk tengerünk pillanatnyilag nincs, de ezen a területen is alkalmas a berendezés az olaj tisztítására. Mi azt várjuk ettől a berendezéstől, hogy lényegesen csökkent ez ezen a területen lévő környezetvédelmi kiadásainkat. Ez a berendezés minimális energiaigényel, 0,2-0,3 kW per köbméter teljesítménnyel dolgozik, ami gyakorlatilag elhanyagolható, és lehetővé teszi azt, hogy az eddigi mosóiszapot, mosásnál keletkezett szennyező anyagot ne kelljen a továbbiakban kezelnünk, hanem a folyamat végeredményeként visszamaradó némi szárazanyagot megfelelő módon tudjuk kezelni. Az eszköz nagy terhelésnek, hiszen itt azért több száz technikai eszköz van, amelynek az igénybevétel utáni mosása az rendszeresen a kiképzési feladatok függvényében tőlik. Ezeket harckocsikat, harcjárműveket, gépjárműveket tudunk mosni, amelyet tulajdonképpen eddig is mostunk. Napi 12 köbméternyi vizet használtunk föl eddig ehhez, legkevesebb 12 köbmétert. Ez a berendezés viszont lehetővé teszi, hogy ezt a 12 köbméter vizet a tisztítás után visszaforgassuk a mosóberendezésbe. Egy évig tart a próbaüzem, hogy utána véglegesítik ehhez a sikertől függ, illetve attól, hogy a működtető és a bemutató végző
Honvédelmi Minisztérium elektronikai igazgatóság zárt körűen működő részvénytársaságtól megvásárolja-e a Honvédelmi Minisztérium vagy valaki ezt a berendezést. 2 hónapja működik már a berendezés, tapasztalataink nagyon jók.